Na csokolom, én Luro vagyok, és mostan arra gondoltam megcsinálni ezt a videót, mert ma itten nálunk, ahol lakok én, van a Magyar Művelődési Napok. És akkor vannak ilyen programok, hogy iskolaprogram, mit tudom én, az iskolánkat nem mutatom meg. Iskolaprogramok, aztán van valami más, nem tudom milyen program. A kultúrházból úgymond, az úgy mondják, kultúrház. És nem tudom, hogy kéne csináljam, és azt kéne csináljam, hogy úgy van az ötletem, hogy azt fogom csinálni, hogy bemegyek a kultúrházba, és onnan még tájékoztatok titeket, és az előtt is, mert van próbám, énekpróba, az előtt is még tájékoztatlak titeket. Na cső, aztán találkozunk előadáson. Szevasztok! Sziasztok, visszatértem, itthon vagyok, vagyis hogy még nem itthon, hanem az utcába, arra vagyok, ott lakok, hanem itt vagyok az utcába, és fény, így, most itt fogom maradni. Itt vagyok az utcába, és most meg haza, amikor hazaértem, még tájékoztatok. Szevasztok. Hú, elaludtam a buszba, olyan fáradt voltam, elszabottam az iskolába, festegettünk, ott mindenféle szarságot ott összecsináltunk, össze-vissza, nem összeszartunk, úgy érte, hogy összecsináltunk, hanem csak úgy minden hülyeséget csináltunk ottan, mert volt az iskolanap, amit mondtam, hogy az a Magyar Nemzeti Nap, vagy mit tudom én, hogy van az, és hú, nem nehéz kijönni. Ma mindjárt hazaértem, mindjárt. Lássatok? Ott kint. Sajátok? Patak! Ez a falu! Ez a jó! Jó, de nehéz kimenni hegyre. Fú! Ne, nézzétek! Sisi? Sisi, köszönj! Látszott? De lássátok, ott van Sisi! Kicsi kutyám! Az a kicsi kutyám, ne! Sisi! Sisike! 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 Sisi! Na! Szar! Na! Ott teleportálódjunk, most itt ennyit izélünk. Hú! Lássatok, így kell teleportálódni, tanuljátok egy is. Csináltok egy ilyent, és ahova akartok, oda jöttek elé. Most menjünk vissza. Hú! Na, akkor most le kéne valahogy vetni eztet. Ezt nem. Mi a? Ez volt a székemen. Nem tudom mi van itt. Nem jó, vegyük le a sokkát. Figyeljetek ott a hajamra. Sok úgy lenyomtas, csak itt elő van így. Áj. És visszatérünk a gitárral. Nem. Visszatérünk, amikor elkezdek készülni. Azt a fajjajjaj. Jemő. Hoppá. Mindjárt. Hú. Szerencsére nem lesz semmi baj, te akkor átszólt egyet. Na mondom, jelentkezek, amikor elkezdünk készülni a lemenésre. Na, szevasztok. Majd a készülésre találkozom. Hello. Na, itt vagyok. Fel vagyok öltözve. Nézzétek ide. Ne. Fel vagyok öltözve. A hajam valamennyire jó. És akkor induljunk hévízre. Most jöttek apukámék is, tatámmal, mindjárt most megyünk le hévízre. Városba. Na, hogy értsétek ti is. Szevasztok, lent találkozunk. Itt vagyok, és leérkeztem a városba, és nézzétek, mit találtam. Ez bicikli. Most megyünk oda, és onnan tájékoztatok. Szevasztok, itt vagyok, és nem vagyok a kultúrházban, itt lent. Nem lehet csak itt lent, és itt fent vagyok, és ott van a színpad. Most meg kell várni, hogy jöjjenek meg az
az egészen, és aztán próbálunk egyet, és aztán jön a színdarab. És még jelentkezik. Na csá. Itt vagyok, nagyon halk, és ünnepség van. Jelentkezek onnan. Hazértem, most hány óra van? Nézzük meg. Na. Most 23 óra 22 perc. Igen. 11 óra, fél 12, fú, úgy képzeljétek el, annyit röhögtünk, hogy jöttől leszakadjon a fejünk. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, egy lájkot, kommenteljetek és iratkozzatok fel. Na szevasztok, remélem tetszett. Hello. Jó volt a buli. Szerettem volna hozzáfűzni, hogy vasárnap és lehet szombaton is lemegyek. Na cső, báz.